Sziasztok, Ungariba vagyok. Barátom Kozma Adrián. Kaszkatörők vagyunk, és most szeretném megmutatni egy jó ugrást. A számolunk visszafelé 5-től 5, 4, 3, 2, 1, mehet! Nagyon kemény volt. Nem jön. Na várjál, mindjárt mehet. Mi? Ülj ki, Mocska! Na, megint visszafelé. Ilyen meleg igazából. Na, lelök ilyet a rákos. Ilyen az egész. A Titus Burgi Devecserben van. És miért álltad el? Csak nem mondjuk meg, hogy hol van, csaja. Pusztom is. Na mehet. Hát, ugorjak? Ja. Hát. Ja. Legfutásba van. Itt megy le egy kasszarról a rejtőn. Rejtőn, kaszkadőr. Jó, Rejtőre hívják. Ott a! Arrébb! Ja! Nem ott te! Az mi te? Ott is van egy te! Ja, csak a szillét! Itt jut ide egy kakszagőr! Mehet! Ott a végén le fog ugorni, mert ott van rajta a víz. Húzd fel! Én csúszok most! Ott meg kellett egy picit, le kellett ugorni nekem, mert ott van egy ilyen nagy pocsolya. Ingyen lemegyek, azt meg is mutatom. Jó? Jó, ott az ugrasztó? Ugrasztó, jó? Ott az ugrasztó, te! Na, most megállítjuk egy picit.